Szia! Üdv itt a Rolling Tons csatornán! Ma az olaszországi motorvölgyből köszöntelek téged, ahol 3 turistabuszt teszünk próbára a Coach Eurotask keretében. Gyere, nézzük meg, melyik lesz a győztes, melyik kapja majd a jövő évi Coach of the Year díjat. Válaszd a Bosch fékalkatrészeket, válaszd a biztonságot és a minőséget. Ez most egy járművenként kicsit rövidebb, tömörebb összefoglaló lett, de ígérem, csinálok majd mindegyik buszból külön is tesztet, ahol jobban körüljárunk mindent. Hiszen nem is kérdés, hogy a rajtvonalon 3 nagyon különböző jármű állt. Ezért napokon és több 100 kilométeren keresztül tettük próbára az indulókat, hogy megtaláljuk, melyiket ítéljük a legjobbnak. Modenai bázisunkról 2 szomszédos tartományt is megjártunk autópályaépítéssel, oldalszéllel, hegyekkel és alagutakkal bőven tarkítva. Eredetileg 4 busz vett volna részt a megmérettetésen, de a Yutong T12E 36 órával a tesztkezdete előtt visszalépett. Így egy másik rendezvény kapcsán csak ezt a néhány képkockát tudtam lőni az elektromos turistabuszról. Kár érte, mert nagyon szívesen kipróbáltam volna. Fókuszáljunk inkább a megjelentekre. Gyorsan és ABC rendben végig szaladunk a buszokon, átbeszéljük a legfontosabb tapasztalatokat. Természetesen mesélek majd a rendezvényről is, valamint a támogatókról, akik lehetővé tették azt. Az Iveco Crossway kontinensünk legnépszerűbb helyközi busza, ennek normál padlós kiviteléből csinosították az elegánsabb Evadis típust. Eredetéből következik, hogy az ára kevesebb, mint a fele a másik 2 versenyzőnek, ennek minden előnyével és hátrányával. Amennyiben olyan pénztermelő eszköz kell a flottába, amely a munkásjárat mellett az ingyen ebédért cserébe termékbemutatót végigülős hétvégi kirándulást is kiszolgálhatja, akkor nem szabad tovább keresni. Ha kontinens átszelő turista buszra vágyunk, akkor a csomagtér kevésnek bizonyulhat. Amennyiben kicsit is jártasak az utasaink a ma elvárható kényelem tekintetében, akkor ezt a gépet prémium szolgáltatásként nem tudjuk prezentálni. Viszont ahogy mondtam, a másik 2 busz árából 4 Evadist vehetünk, vagyis 2-szer annyi feladatot teljesíthetünk. A motor ugyanaz, mint a menetrend szerinti rokonaiban, igaz, a 9 literes Cursor motor itt valamivel izmosabb. Határozottan érződik, hogy mennyivel könnyebb a 2 fényűző turistabusznál, sokkal mozgékonyabbnak, könnyebb léptőnek tűnik. Ám azért ennek egy része csalás, mert a helyköziből megörökölt, rendkívül rövid hátsó híd eredményezi a jó gyorsulást és a rugalmasságot. Ez azonban kétélű fegyver, hiszen így a tartós országúti autópályás tempónál bizony ugyanannyit fogyaszt, mint a másik 2 versenyző, vagyis nem képes kihasználni a tömegelőnyét. Legyünk tisztában azzal, hogy a jobboldali és az elülső holtérfigyelő, a táblafelismerő, a tolatókamera vagy az éberségfigyelő ma már mind törvényileg kötelező felszereltség. Ezek featureként emlegetése üres marketingfogás, csak az említésre méltó, aki ezeken túlmenően mutat bármit is. Sajnos itt bizony meglátszik, hogy már évek óta nem épített vérbeli turistabuszt a márka, nemhogy domborzatkövető, még távolságtartó sebességszabályozó sem rendelhető hozzá. Egyetlen szerencséje, hogy valóban élvezett vezetni a könnyed kormányzás és a gyorsulás miatt, valamint a műszerfala és az egész vezetői munkakörnyezet jól átlátható. Konyargós, óvatosabban haladós országúti útvonalakon nem is hiányolnám ezért a fenti segédeket, de ahogy említettem, a valóban távolsági feladatokhoz, az autópályán egyenletesen 100-zal haladáshoz ezt a tudást kevésnek gondolom ma már. Egy munkás vagy vonaljárati buszban található üléseknél látványosabbak, komfortosabbak ezek a székek, ám az ülőlapjuk picit rövid. Alapfelszereltségként 2-s hővédőüvegezéssel építik a típust, ez is hozzájárul ahhoz, hogy a rövidebb utazásokon az utasok jó részének biztosan nem lesz oka a panaszra, kényelemben és csöndben utazhatnak. Biztosan észrevetted, hogy eltér a 2 oldal ülésezése. A gyáriak elmondása alapján egyszerre kívánták szemléltetni, hogy milyen jól variálható az utastér. A vezető mögötti oldalon az 51 fős maximális utaskapacitást biztosító elrendezést mutatják meg, a jobb oldalon pedig egy rendkívül kényelmes,
fejedelmi lábteret szimuláló elrendezést. Az időigénye miatt kérdéses, hogy a rendszeres átszerelés mennyire valós alternatíva a gyakorlatban. Viszont az Iveco Evadis elvitathatatlan előnye a gyors szállítási határidő. 6-8 hónap alatt megépítik, a többiek 1 évet is meghaladó gyártási idejéhez képest. Ez is a profittermelő fő profilja mellett szól, hiszen a távolsági busz is alapvetően haszonjármű. Hiszed vagy sem, de a teszt legdrágább busza is különleges haszongyár, mi több, ez a legzöldebb versenyző. Elsőre talán nehéz ezt elhinni 4 méteres magassága és a fényűző felszereltsége láttán. Azonban pont az emeletes kialakításának köszönhető, hogy 81 fő az utaskapacitása, vagyis közel 2/3-ával több a Setrae-nál. Motorjának aktuális verziója megint egy picit erősebb, ám egyúttal a busz étvágya is kevesebb. Utóbbiban fontos szerepet játszik, hogy autópályatempónál automatikusan lesüllyeszti a karosszériát a légellenállás csökkentésére. Amúgy sem indul rossz helyzetből, hiszen aerodinamikai együtthatója egy közepes furgonéval vetekszik. Teltház esetén egy fizető vendég 100 km-re utaztatása csupán 3 deciliter gázolajat igényel. Alul 2 klubsarok és a konyhához közel néhány további sor található, az igazi varázslat fent vár ránk. Ez nem merül ki a különösen kényelmes ülésekben, a tetőívablakok és a szinte karnyújtásnyira található panoráma tetőablakok jóvoltából rendkívül világos ez a szint, és remek a kilátás mindenhonnan mindenhová. Ezt az utazási élményt nem sok másik ajánlat képes megközelíteni. A Skylinerben eddig még nem is láthattuk a típus frissítés leglátványosabb újdonságát, a vezetői munkakörnyezetet. Az oroszlános teherautókból átemelt műszerfal, a modern kezelő szerveivel és jól áttekintető digitális műszeregységével talán a piac legmodernebbjének tekinthető. Az MAN-TG családból jól ismert forgónyomó kapcsoló még érintő felületet is kínál a navigációs célok lebetűzéséhez. Sajnos pont abban maradt le, amiben egykoron első volt, ugyanis annó éppen a Skylinerben debütált elsőként a digitális visszapillantó tükör. Egyetlen problémája, hogy az évek során nem is változott, a piac elment mellette, több, sokkal jobb rendszer jelent meg azóta a konkurenseknél. Igen, ez a típust eredetileg megálmodó Konrad Auwerter születésnapjának tiszteletére épített, limitált széria egyik példánya. Ám nem csalósan túlextrázott demobusz, hanem egy valós ügyféljármű. Remek példa erre, hogy kifejezetten a megrendelő kérésére maradt ki a domborzat követő hajtásláncvezérlés, és ezért kapott kézzel tologatós vezetői oldalablakot is. Az Auwerter Edition esetében alapáras a vészhelyzeti asszisztens, amely a buszvezető tétlenségét észlelve biztonságosan megállítja a járművet, ezzel megakadályozva, hogy az vezető nélkül robogjon tovább, és megkönnyítve, hogy a sofőr gyors elsősegélyt kaphasson. Európai emeletes buszban ez egy egyedülálló funkció jelenleg, akárcsak az aktív sávelhagyásgátló asszisztens. Ezeket a funkciókat az elektromos kormányrássegítő teszi lehetővé, mindkettő a rendkívül súlyos pályaelhagyásos baleseteket hivatott megelőzni. Közel sem a Skyliner volt az első emeletes busz, ám bő 60 évvel ezelőtt a Neoplan találta fel újra azt, megmutatta, hogy távolsági forgalomban is releváns lehet. Az évtizedek során eddig már több mint 5,5 ezret építettek belőle, jelenleg nagyjából a piac negyedét ez a típus szolgálja ki kontinensünkön. Nem véletlenül, hiszen fapados buszjáratra specifikált kivitele akár 99 főt is szállíthat, onnantól pedig az egy eladott jegyre eső beszerzési ár még az Iveco-éval is versenyképes. Na akkor aztán jöhet a matek, hogy mi a jobb, ha egy vezető elviszi egy fordulóval a 2 busznyi utast, vagy ha 2 busszal 2 sofőr 2 irányba indulhat egyszerre. Arra kértelek már, hogy iratkozz föl. Tedd meg, létszi, és utána mindenképpen nyomd meg lent a csengőt is, és akkor nem maradsz le a következő videóinkról sem. Nos, a Setra esetében teljesen mindegy, ki és milyen irányba indul, valóban biztonság és luxus várja minden kilométeren. Jól mutatja ezt, hogy bár egy megkímélt kisautó árát elkérik érte, mégis a vevők jó 80%-a a panoráma tető mellett dönt.
A típuscsalád egyik jellemző vásárló típusa ugyanis a privát üzemeltető, aki még azt is bepipálja rendeléskor, ami nincs is rajta a rendes opciós listán. Nem is bízták a véletlenre, a Top Class család legnépszerűbb változatát hozták el a tesztre, és egy igencsak fényűző, csupán 48 fős utaskapacitású belsőt álmodtak vele. A Setra saját maga gyártja az üléseit, annyi változott az elmúlt 15 évben, hogy a jó, a jobb és a legjobb fölé még ezt a legeslegjobb variánst is beszuszakolták a programba. Ez valóban fejedelmi kényelmet biztosít, nem csak a hátán ledönthető, kiúszható a folyosó felé, hanem lábtartót is kínál, sőt a pihe-puha fejtámlája is állítható. A pohártartója a kis asztalka felhajtott és lehajtott állapotában egyaránt használható. Vezetői munkakörnyezete a generáció bemutatása óta elsőrangú, hatalmas előnye, hogy csupa ismerős kezelőszervet tartalmaz. Elegáns a műszeregység és a színes kijelzője, de ma már akadnak ennél modernebb megoldások is a piacon. Ugyanígy, bár a Bosch Pluszos multimédia egysége a fedélzeti szórakoztatásban remek partner, az Android Auto és az Apple CarPlay hiánya a nem vonaljárati alkalmazásokban azt jelenti, hogy egy külön tartón helyet kell szorítani a navigációs berendezésnek is. Tükörfronton egyértelmű a fejlődés, ott továbbra is magasan tartja a mércét. Ha valaki szereti a digitális tükröket, akkor mennyiségben biztosan nem lesz hiánya, ugyanis 5 képernyőn akár 8 különböző nézet látható egyszerre. A sarokkamerák remekül segítik a manőverezést, akárcsak a 360 fokos kamerarendszer. A fő visszapillantók irányjelzéskor besorolási segédvonalakkal segítik a járművezetőt. Jelenleg csak a teherautós világban találunk ennél fejlettebb rendszert. Arról nem is beszélve, hogy már több mint 10 évvel ezelőtt is remek légellenállás jellemezte a típuscsaládot, ami most a tükörkarok eltűnésével tovább javult. A váltó a tőle megszokott komótossággal dolgozik, és manőverezéskor könnyedén túlterhelhető a tengelykapcsoló, viszont erőnek nyilván nincs hiány a busz. Kulcs nélküli motorindítás, elektronikus rögzítőfék és fékmegtartás egyszerűsítik a mindennapokat. A vezetőt aktív sávtartó, előrelátó hajtásláncvezérlés és annyi hárombetűs biztonsági rendszer segíti, hogy egy egész csomag betűtészta sem lenne elég hozzá. E tekintetben egyértelműen túlteljesíti a kötelezően előírtakat, jogosan büszkék a rendszereikre. Például alapáron mindkét oldalon jár a holdtérfigyelő, ami a rossz oldali közlekedésben megrekedt országokba kiránduló járművek esetén fontos segítség. A legfrissebb újdonságként az oldalsó radarokat az első tengely elé költöztették, így kevesebbet kuszolódnak, vagyis többet és megbízhatóbban dolgoznak. A márka belépő szintű turista buszai, a Comfort Class modellek nem rendelhetők látványos üvegtetővel, de ugyanezeket a székeket abba is kérhetjük. A Top Class esetében mindenki plusz egy hátizsákot vihet magával a magasabb padlószintnek köszönhető tágasabb podgyásztéri jóvoltából. Változtatható színű hangulatvilágítást vagy akár az első ajtó környékére illatgenerátort is specifikálhatunk, hogy egyből minden érzékét letámadjuk a fedélzetre lépő utasnak. A Setra minden apró részlettel egyértelművé teszi, hogy a HDH modellek zászlóshajónak készültek. A házigazda Pullman magazin mellett az alábbi cégek támogatták a teszt megszervezését. A Buzzword adott otthont a Coach of the Year díjátadót is felvonultató gálaestnek. Mi láthattuk először a Continental turistabuszok számára kínált 5. generációs abroncsait. A 2 évente Riminivel rendezett IBL kiállítás is beállt a buszzsűri tesztjeit támogatók sorába. Megismerhettük a CETEF elektromos buszok számára kínált legújabb fejlesztéseit. A zsűriülésen meghallgatjuk egymás véleményét, és így több mint 20 ország szempontjai érvényesülnek a döntésünkben. A brüsszeli Buzzword kiállításon a zsűrink új elnöke Gianluca Ventura át is adta már a díjat a márka képviselőinek, így a te idegeidet sem húzom tovább, hanem elárulom, hogy a 2026-os évben a Coach of the Year címet a Setra Top Class viselheti. Válaszd a Bosch fékalkatrészeket, válaszd a biztonságot és a minőséget.